Alapítványi koncertet adtak a Farkas Ferenc Zene és Aranymetszés Alapfokú Művészeti Iskola növendékei szombat este a Hevesi Sándor Művelődési Központban. Az eseményt 1992 óta szinte minden évben megszervezte a zeneiskola alapítványa. Az utóbbi 15 esztendőben kizárólag a zeneiskolás tanulók és a művészeti iskolások lépnek fel a koncerten. Miután a többség az általános iskolás korosztályba tartozik, így elsősorban gyerekeknek szóló előadásokkal készültek a fellépők. Nagyon nagy örömünkre, szinte már csütörtökön elfogyott minden jegy. Ez azt jelzi, hogy ki vannak éhezve az emberek a kultúrára, a koncertekre, a táncra, mindenre. És főleg szülők, nagyszülők, testvérek, illetve azok az érdeklődők, akik mindig támogattak bennünket. A fiatalok sokat próbáltak az estére. Mindannyian nagyon várták már, hogy ismét színpadra léphessenek, és bemutathassák a tudásukat a nagy közönségnek. Ez most a 7. évem a zeneiskolába, és nagyon örülök neki, hogy végre újra szerepelhetünk a színpadon. Ugye az elmúlt időszakban sajnos a vírus miatt nem valósulhatott meg, mint ahogy tavaly is ugye készültünk volna Mikulás koncerttel, de sajnos elmaradt. Viszont hála Istennek most már megnyíltak az akadályok előttünk, úgyhogy végre újra szerepelhetünk és boldogíthatjuk a közönséget. Az eseményre végül minden jegy elkelt. A kulturális intézmény nagyterme megtelt az érdeklődőkkel.